kívánok! Köszöntöm Önöket az Uri Geller webshopban. Hát most forgalmazzuk az új Uri Geller varázspálcát, aminek az első képessége, hogy szétszedhető, és nagyon sokféle dolgot lehet vele csinálni. Hát kicsit nehéz összerakni, de azért össze lehet. És nagyon sok trükköt lehet vele csinálni. A második képessége, hogyha valaki fejen üt vele, szörnyet hal. Rendeljék meg most, mert hogyha most megrendelik, ingyen kap hozzá egy Uri Geller jóslógolyót, ami csak ugye nagyon nézem, mert nagyon csillog, megjósolja, hogy milyen jövő várható őrre. Hát ez olyan rendkívüli, hogy még azt is megjósolja, hogy az este fürödni fog. Viszontlátásra!